Sziasztok! Ma hétfő van, és hát tényleg elkezdem a vlogolást normálisan, ahogy azt kell. És na, hétfő van, ma az első melóm, amit megkaptam, a Korda villába fogunk menni, és a Korda házaspárról, Kláriról és Gyuri bácsiról fogok csinálni képeket a nyári Hot magazinba. És Janótka Krisztike lesz az újságíró, és róluk fogok ilyen nyári hangulatú képeket csinálni. Hát remélem jól fog sikerülni. És remek lesz, majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Én még a Korda házaspárról nem dolgoztam, tehát sajnos nem tudom, hogy milyen lesz az anyag, vagy valami milyenek lesznek, mennyire lehet őket mozgatni, milyen ez a kastély. Azt tudom, hogy Velencéről nemrég költöztek vissza, a velencei kastélyukból, és most itt a második kerületi budai részen van nekik a hotelük. Meglátjuk. You know it's me, time to the Z. Rhymes that'll be divine designs intertwined in the beat. Drop the ink block for the Rorschach. Think my gear shot. Still in earshot. Blood clots wanna act like a ratchet jaw. So fast with the smack talk, hatchet job. But when you step to check the back catalog, whole lot of whack lack and I haven't got. I don't waste time on the baseline. Carolina Brew barbecue, wanna taste mine. Fat cat, save the cover to cash you hold. No covenant recovers your absent soul. Keep the trip you wanna lay on me. Unfocused anger and lame on we. Expressing pensive fear with expensive gear. I'm more like a lens, intense and clear. Like a blade made of crystal. Look at the ground, see a hand still holding a pistol. I've been made out like a bandit. I've been made out like a bandit. Na, végeztünk a futózással. Jó 2 órát ott töltöttünk. Sajnos videózni nem nagyon tudtam a futózás alatt, de Kriszti csinált valamelyik verképet, amit láthattok, és kb. Ilyen fotók születtek, most beteszek. Ezeket tudtam csinálni a Korda házaspárról, főleg ez a fagyi evős nagy vett volt, valószínűleg, hogy ez a magazinban is meg fog jelenni. Ez a nyári Hot nyári külön kiadásával lesz majd látható, ami egész júliustól egészen augusztusig az újságosoknál lesz, és meg tudjátok nézni a többit is, hogy milyen nyomásban a fotók. Hogy ez volt, 2 lapot használtam, megint a stabilizált rendszert hívtam segítségül. Bár most úgy éreztem, hogy az akkújaim nem annyira megbízhatóak. Több export csináltam egymás után, mert Gyuri bácsi már nem igazán élvezte a fotózást, hogy már lehet, hogy nyugos volt, és sokáig tartott az interjú felvétele. Most éreztem, hogy igen, itt most jobb lenne egy külső akkumulátoros nagy lámpa, egy 400 wattos. Meséltem a Godotnak a vakujáról, vagy Profotó, de az lámpák Rolls-Royce szinte majdnem. Ugye arra még spórolni rá. Most próbálom ezzel a 580X2-es vakuval pótolni ezeket a dolgokat, de néha érzem, hogy igenis jobb lenne fényügyileg, de hát majd meglátjuk majd talán következőben. Úgyhogy ez volt a mai nap, most megyek haza, utómunkázom a képeket, és rákészülök a holnapra, keddi napra. Elég korán kelek,
10:30-ra már lent kell lennem. Már is nézem, hogy hol. Balatonfürdő. És hogy oda megyek a Balatonfürdői strandra, Kis Ramónával fogok találkozni, az X-Faktor új műsorvezetőjével, barátok közt egykori tagjával, úgyhogy őt fogom fotózni nagyobb anyaghoz, és akkor jövök haza utána. Úgyhogy ez volt ma a Korda házas pár. Úgyhogy hajrá, megyünk tovább. Na, éppen hazafelé tartok, és kaptam egy e-mailt az Intercomtól. Előre is, vagy utólag is köszönöm szépen nekik a meghívást. A Wonder Woman premier vetítése kaptam meghívást, ahol természetesen rengeteg celeb is tiszteletét fogja tenni, hogy premier előtti vetítésen, megvett VIP vetítésen megnézze a Wonder Woman, hiszem a DC-nek a filmjét. Úgyhogy tök jó lesz, úgyhogy holnap mozi premier lesz, celebvadászattal egybekötve. Én szeretem nagyon az ilyen rendezvényeket, úgyhogy még egyszer köszönöm az Intercomnak a meghívást, és ráadásul névre szóló meghívást kaptam, így utólag is még egyszer köszönöm szépen nekik. Úgyhogy holnap megnéztem ezt a filmet, és megmutatom, hogy milyen ez a celebvadászat, amikor ilyenkor jönnek celebek, sztárok a premier vetítésre. Úgyhogy ezeket is meg kell csinálni, a magazin nagyon szereti az ilyen képeket, úgyhogy holnap visszajövök Balatonról, és ez lesz a következő munka, azt hiszem, de lehet, hogy még közben gyorsan elmegyek állványt venni, azt is megmutatom nektek, hogy milyen, nagyon szeretem ezeket a fajta állványokat, és valahol az interneten találtam, egy srác felhozta Szombathelyről, nem tudtunk még találkozni, de nagyon rendes volt, és itt hagyta nekem Pesten, egy barátjánál, úgyhogy holnap elugrok érte, és meg fogom venni 2 darab állványt, meg hát most már úgy vagyok vele, hogy inkább több legyen, mint kevesebb, mert az állványok is már ilyen fogyókopó eszközök, úgyhogy ez lesz holnap. Na, sziasztok, jó reggelt! Kedd van! 9 óra lesz pár perc múlva. Tartok befelé a városba, Budapesten. Balatonfürdőre megyünk, a balatoni fűzfői strandra. Először 10:30-ra kell leérni. Még gyorsan felveszem az asszisztensemet, Olár Márkot, aki fotós tanuló, első éves, nagy lelkesedéssel tanulgat, úgyhogy nekem jön el segíteni, világítást, remélem fog sikerülni, amit eltervezek, bár tudjuk, hogy ebből a szakmában mindig rögtönözni kell, úgyhogy most is valami ilyesmi lesz. Aztán jövünk vissza, találkozok egy másik fotós barátommal, aki már régóta a szakmában dolgozik, elméletileg 2-3 felé találkozok vele. Ő Esztergomból jött fel, kis csaj, kilép elém, ez se normál. Esztergomból jön fel, ő lakásokat szokott itt Pesten és vidéken fotózni, és van neki egy Tether Tools nevezetű ilyen wifi-s adaptere. Azt fogom kipróbálni, hogy lehet összehangolni a 5D Mark III-mal, és hogy tud működni. Igaz, hogy most nem hoztam el az iPad-emet, de majd az iPhone-nal kipróbálom, úgyhogy is meglátjuk, hogy hogyan működik. És aztán este, ahogy mondtam, mozi premier! Megnézzük a hirtelen akartam mondani, a Wonder Woman című filmet, igen.
Pixitől, remélem jó lesz. Hát most belegondolok, hogy mikor lesz annak a filmnek vége, és mikor fogok hazaérni, és mikor fogunk lementeni a képeket és megcsinálni, és FTP-re feltölteni a magazinnak. Isten, bele sem merek gondolni, és utána még aludni is kéne egy kicsikét. Hát de igen, ez ilyen. Úgyhogy most megyünk. Cső! Cső! Mizu? Na, viszont klassz késésben vagyunk. Merre? Hát... A Balcsi part. Igen, igen. Most extra vlogolni fogunk. Csá YouTube! Szavaztok YouTube! Fotográfia szakra én csak egy homártasival járok. Ez igen. Kisújból hozom, ne viccelj a kötelezőt. Itt a stúdiótanárom. Kezdem jó fejmuterom van, bazd meg. Irány a célpont. Igen? Ja, beszarás. Így... melyik részre még Balcsinak? Balatonfüsszföl. Balatonfüsszföl, faszom. 200 méter múlva fordulj balra. Sziasztok! Készülőben van. Még készülőben van, jó. Friss lesz, Ati, friss lesz. Nyugodtan foglaljatok addig helyet. Jó. Ugye nem baj, ha fotózunk itt párat. Nyugodtan, csak legyen benne a büfé. Jó, jó. Rami, leülsz nekem oda? De, persze. Kérhetlek. Tök szép ilyen virágok a háttérben, Balaton. Egyel arrébb nem maradt félig nap, ez félig árnyék. Leülsz, és akkor megmondom. Aha, ja, igen. Már nem, szerintem ezt elhúzom, és akkor elérni. Aha, igen. Ó, kösz Rami. Rendes vagy. Köszönjük, jöttél. Na, Mák úgy kéne, hogy te így állsz, így innen fogsz világítani erre. Nem, most a sétálóst, a köveken sétálós, végtelenített hátteres, egész alakos. Ezt oda fogom? Persze. Asszisztensnek, igen? Azért van. Hátulról? Vagy előről? Elő fogsz, tehát az a Akkor lényeg. benyomja a napszemüveg. Hogy így fogsz sétálni maga biztosan így felén. Vagy berakjuk fel? Vagy az bérnek? Nem, jó, jó. Jó. Jó, vagy nem jó? Hú, ott Jó? Akkor most lesz egyik innen. ezt meg kell húzni. Ne, leszedem. Igen. Aztán fogom. Jó, oké. Így nem látszod, hogy? Kicsit ad egy dekoltásnak egy... Ez jó? De Szebb a vonal? simán. Jó. Simán jó. Jó. Nem kell olyan messze, gyere visszább. Hát egész ezzel. Oké, menj egy kicsit közelebb. Jó, állj. Úgy. Oké, fel 45 fok. Jó, kicsit közelebb, és mindig kövesd a Ramit, ahogy jön. Jó. Hát csinálunk egy tesztet. Villant? Oké, Rami, jöhetsz felém. Jó. Nem kell. Ez Ej, de gyönyörű! Jó. Megnézem, és akkor felveheted, igen, ez így tök jó. Mindig úgy kell lőni a fényeket, hogy a nappal ellentétesen. Aha, nem, innen, így. Jó? Így.
oda. Sziasztok! Úgy néz ki, hogy be is fejeztük Kisramónának a fotózását. Szerintem elég jól sikerült, Márk szerint is, Raminak is nagyon tetszettek a képek. És megyünk vissza Budapestre, és délután 6-kor folytatódik Arénába egy mozi premierrel a mai napon. Úgyhogy ennyi. Szeva! Jó! Másik oldalt láttam már, belapóztál a Verdával. Igen, csak tudod, ott tudtam lekanyarodni. Ja, végigveszed? Nem, most kapcsoltam be. Ritting Csaba barátom, interior fotós. Nehogy már, most már ne. Igen, bekülsz a heti vlogomba. Na merre megyünk? Hova? Tripont? Vagy mit beszéltünk? Igen. Hol erre? Hát kifele majd. Aha, inkább arra vissza is akkor. És ételfotós is, azt azért Igen, és ételfotós is nagyon jó képeket csinál. Itt láthatjátok a Instagram linkjét. Nézzétek és kövessétek fotóit. Szuper, kösz! Mennyit szoktál ezzel fölvenni amúgy? Változó. Most kezdtem, tehát nem rég. Most például a Kisramónál. Jancsó Gergő miatt is, vagy? Hát a Jancsó Gergő az nem is az én profilomba esik, tehát én inkább a... Nem, hogy neki nagyon pörög ez is, marha jól megy neki ez a része. Ja, igen. Bár mondjuk neki is periódikus azért. Ja, Jancsó, persze, bocsánat, ő is persze fotó, már másikra gondoltam. Igen, periódikus. Melyik a Marosi, vagy melyik? Én a mozisra gondoltam, összekevertem, de tudom melyik. Milyen mozis? Jancsó. Vannak ilyen mozisok, azok is csinálják ezeket a... No, Jancsó ugye az építészet. Igen, most néztem ezt a izét, amit kitett legutóbb, ez a... Retusos, vagy melyik? Nem is retus volt. Azt nem is tudtam nézni, vasárnap bealudtam a gecibe, valami nagyon jó volt, és ugye a Szombathelyen voltam, hallod, és irgalmatlan mennyiséget mentem, és mondta, hogy vasárnap lesz ez a retusos műsorát, bealudtam, nem is tudtam nézni. Mondjuk a képet, amit utána feltettek, én annyira nem voltam elájulva a képtől, én azt hittem, hogy brutális retus lesz. De mondjuk nem láttam az eredetit, tehát nem tudom, hogy miből mi lett ennyi a változás. Tedd fel valami hét közepén egy olyan videót, ami támogatott, tehát marketinges volt, tudod, ilyen volt, hogy csinálja ezeket a lapozós könyveket. Aha. Merre a faszomba megyünk? Aha, amúgy jobbra kéne majd ki. Igen? Hogy a Hungáriára kimegyünk? Hát meg az Hungária után van kifele jobbra. Nem jobbra, balra. Jó, akkor igen kb. De mindjárt beütöm. Balra lesz és úgy kifelé, a Lehelen kell kimenni. Tehát ilyen fotós könyv, és akkor tudod, volt az, hogy ilyen mintákat, hogy ha esküvői könyveket csinálsz, akkor tudod, ilyen mintákat, ha bemész a boltba, akkor kaphatsz ilyet, és akkor mekkora kinyomtatod a két gyakorlatilag ugye most itt vagyunk, tehát arra is igazban Sréhen. Igen, erre megyünk. Aha, még lehet az izé mögött, a park mögött. Park mögött jobbra, arra mondja, igen. Aha. Na mindegy, szóval, hogy ő nagyon ügyesen csinálja ezt a social media részt. Bár is erősen látszik, hogy nagyon nagy mértékben függ attól, hogy éppen milyen periódusok vannak, milyen munkáid vannak, mi az, ami... Tehát, hogy mennyire indul be a követői kör. Igen. És gyakorlatilag azért elég nehéz folyamatosan olyan témát szolgáltatni, ami egy bizonyos réteget, vagy széles, nagyobb réteget
lelkesít és sarkal a követésre. Hát igen, mert az épületet tök jól meg minden, meg ő is mondja, azért mást is csinál, itt ott nagyon erre lett kihegyezve szerintem. Hát mert hogy szerette volna, hogyha minél jobban fölpörög ez a része. Igen. Mondjuk biztos, hogy fölpörög, mert akkor neked is vannak megrendeléseid, akkor bőven akkor azt mondtad. Igazából abszolút, tehát, de hogy ezt nem nehéz előre kiszámolni. Persze. Tehát, hogy én is meglepődtem, mert én például közel sem tudtam olyan magas szinten és olyan nagy mennyiségben reklámozni, amikor kim voltam Ázsiában, mint ő. És így nem is számítottam arra, hogy komolyan voltam én is valami 2 hónapot ugyanúgy. És egyszerűen nekem ez a része ez nem volt annyira erős, ez a fajta marketing, viszont mégis amikor hazajöttem, így eszméletlen mennyiségű munkám lett, megbízásom lett. És folyamatosan most is, tehát úgy teljesen túl vagyok, úgyhogy meglepő valójában, és még nem teljesen tudtam ezt így de ez minden interiőr fotózás, ugye? Vagy minden interiőr fotózásos megbízások egyáltalán nem. Hát azt mondtad, hogy Ázsiában azokat csináltad. Ja, kint főleg azokat igazából, ja, ételfotó az kicsit ilyen magáncélra ment, mert hogy arra nem nagyon volt kint megbízás. Viszont ettől függetlenül itthon ételfotózás, meg igen, beltér, ingatlan beltér, ezek a pörögnek a legjobban. Néha van terméktárgyfotózás is, tehát ugye, hogy reklámcélra minőségi termékfotók legyenek, de az ingatlan meg az étel az jobban pörög sokkal. Igen. Az érdekes, hogy elég összekapcsolódik, mert hogy ilyen business portrait is nagyon sokan kérnek. Igen, ezt tőlem is szokták, mert tudod, nagyon sok portrékat meg sztákat inkább nem tőlem is ez a business portré. Azt szokott menni, meg azt kérnek. Nem tényleg meg valamikor kérnek, valamikor nem. Például a V-Live Balatonnál most kértek, de nem az nagyon... Tehát ott azt szedtem, hogy ott aztán legyen egy egyszerű nagylátó, kimérve fényen, azt hogy nem kell tapintázni. Nem is, ott belső, tudod, ilyen szállodák, mint belső. Inkább a természetesség mennek rá. És nem mondták, hogy tapintázni meg a fényfesteni, ilyen szén, ez nem kell. Én is úgy voltam vele, hogy így megteszek mindent, és a maximumra megyek rá, és a legtöbb meló, a legminőségi munkát kihozni, de egyszerűen nem azt kell az embereknek, tehát hogy így... Igen, néha vissza kell venni a gacsesztiget, vagy hogy mondják ezt, hogy nem szabad minden patront ellőni. Hát, meg büdzsé szempontból is, munkafedett munkóra is. Jó, mondjuk Gergő annyira ügyesen tolja ezt, annyira gyorsan, hatékonyan, hogy igazából azt mondjuk nehéz zalai versengeni vagy valami, de hogy így igazából ezért vettem meg is ezt a vezérlőt, meg mindent, hogy majd fog, csak egyszer nem használtam, tehát kipróbáltam, aztán így. Úgyhogy... Lettek de pont néztem, és van olyan, hogy van most ez a 220 volt csereakciója. Azt mondom azoknak is, akik nem tudnak róla. Beviszed a régi cuccodat, és magasabb áron veszik, beszámítják egy új termék vásárlása esetén. És több terméket is beszámolnak. Nem tudom, hogy de nincs pozitív tapasztalatom velük amúgy. Lehet, hogy nem fogom. Most már írtak e-mailt, hogy akkor küldjem el, hogy min van, milyen van. 72%-os is gondolkoztam. A legjobb a 2470-esen gondolkoztam, hogy azt lecserélni. Az nekem is kéne. Miért neked milyened van? 280. De régi? Ja, meg jó Canon. Első szériás. Aha. Jó, meg szeretem, meg valamikor egy csontéles a kép, hogy beszélok be úgy azok, de mindenki azt mondja, hogy a 2470-es USM2 az még brutálisan durvább a felbontó képessége van. És azt tudod, az a karcol, mert van most egy 815 LUSM2-esen, azon már látom, hogy sokkal durvábban élesebb, meg a felbontó képessége sokkal jobb az Obinak. És amúgy az a durva, hogy pont néztem, hogy majdnem minden nap használom 2470-es. És soha. Mert egyszerűen más területén dolgozunk és kész. Igen. Tehát most volt rendezvényen, mit tudom én, 2, ott nagyon kellett, és szerencsét tudtam kölcsönkérni, de amúgy soha nem kellett szerintem. Ami inkább fixezel. Hát én csak fixezek. De annyira kell az a plusz, mit tudom én,
15-20%-os minőség. Olyan csajok vannak, én megőrülnék komolyan. Ez mind benne lesz, ezt mind fel fogod adni? Hát néha megvágom. Tudod, Néha. Megvágom. Igen, amikor... Ez a párhuzamos. Pedig azt mondta, hogy itt van. Valahol itt le kell ilyen. Szerintem amúgy pont jobbra. Aha. A paneleknél kell. Mindjárt nézzük, és kell egy jobbos idő. De itt én is mindig elkavarok, hogy a fasz valamit, mert mindig erre hoz be. Szerintem akárhol végigmész a következőre, mert hogy ez párhuzamos lesz ezzel. Aha. És milyen melód volt? Vagy csak emiatt jöttél fel? Most egy kis ingatlanom volt. Én még Balaton fűszfő kis ami. De jó lett, tetszett neki. Zsír. Na, te meg úgyis ezt élvezed meg minden a telebek között pörögni és... Nagyon aranyos volt és kurva jól nézett ki a kis rami. Tudod, először féltem, hogy nem fognak neki tetszeni a képek, de... Ez az, menj el balra, ez az, itt vagyunk, akkor mégse kellett. Itt menj Bakcs utcával, ez. Ugye? És itt olyan hülye körszerzések vannak, akkor mégis jól mutatta először, mert... De aztán jobbra, attól függ, hogy szépen, tudod, oldalból megvakusztam, kibaszott szépek lettek. Szerintem bárha mondjuk itt is van egy nem lehet beállni hozzájuk. Ritkán van hely, ez itt árnyékos körig. Leszarták az Audit. Ezt elég kínáltam be. Tényleg, mennyire durván leszarták. De ez valami, nem tudom, és most nem tudom, hogy szar vagy ja, valószínű. És egy kibaszott autót állandóan összefossák, és nem, akárhol. Nekem mennyietek? Mennyietek? Ja, az nekem is ezt tapicskolja minden nap, az meg valami ilyen kis ilyen hülye kis kakikat. Aha. Tesz fel. Nekem oldalra szalék, ha mennyit, az csak végigmegy rajta. Na, megjöttünk a Tripont Kft-hez. Sziasztok! Megjöttem az iMax-ba, Wonder Woman-nek a díszbemutatójára. Most veszem fel a jegyeket, és aztán kezdődik a fotózás. Köszi! Biztos, hogy ne tegyük át az egészet oda? Mert most amúgy így, jó hogy ötlet. így a regisztráció. Én akartam, ti vagy a részlet. Biztos, hogy Csabi nem. Nem talál. Pedig te szóltál. Na, a mozi nagyon jó volt. Ajánlom mindenkinek, nézze meg 3D. Most már szerda van, délután 3 óra. Megyek a Pesti Színház évadzáró eseményére, és azon fogok fotózni. A parti anyagot is le kell fotóznom, és izgalmas lesz. Úgyhogy most ez jön, azért korán kezdünk, a 9-kor már indulok is a Millenáris Parkba, és fogok fotózni, este pedig Budapest Party. Úgyhogy elég sűrű megint a hét. Kíváncsi vagyok, hogy ez rendezvény meddig fog tartani, milyen hosszú lesz, de meglátjuk. Na sziasztok, jó reggelt, csütörtök reggel van, 10 óra. Millenáris Parkban, Millenáris játszótérre megyek fotózni, valami gyereknapot, pontosan nincs tudom, hogy mi lesz, kit kell fotózni. Gondolom az összes megjelentett teniszelebeket. Úgyhogy ez lesz ma. Hát a tegnapi Pesti Színház nem volt egy nagy durranás. Nem is tudom, hogy milyen anyag fog belőle megjelenni. Hát akik ott voltak, azokat lefotóztam, és tudtam tenni az ügy érdekében. Úgyhogy most megyek át az ebrán, aztán meglátjuk, hogy lesz a Millenáris. Utána pedig este 6-ra Budapest partijára fogok elmenni. Ez jó lesz. Majd megfőn
számomra ciki ez, hogy egy kicsit, hogy elindulásra még beszélni. Na vége is van a fotózásra, Vákonyi Andi volt a célpont, és sikerült is megcsinálnom a képeket. Remélem jó lesz a magazinnak, ez egy nagyon gyors volt, viszont a sajtótájékoztató majdnem egy óráig tartott, a fotózás meg minden az lement fél óra alatt. Úgyhogy most megyek gyorsan haza, leadom a képeket, kicsit pihenek, és 6 órára jövök vissza a Budapestbe. Kicsit előbb érkeztem, és még pakolják be a sört, a sörös csapolót, pedig elméletileg 8 perc múlva kezdődik a rendezvény, de még teszik be. Úgyhogy kíváncsian várom, hogy sikerül nekik betenni a sörcsapolót, és hogy milyen sztárok fognak jönni, mert nem biztos, hogy el tudnak jönni, úgyhogy nagy meglepetés lesz nekik is. Nekik fognak eljönni. Várom. Ciao. Hát tudod, a fucking göt nem annyira. Nem, én is fiatalunk történelemben lehetették egy őt. Figyelj, úgy vagy itt. De amúgy nem a BP volt, hanem a fucking. Amúgy minden van a göt, csak a fucking. Szemüveggel nélkül felteszed. Hogy? Tényleg így el velem egyet. Biztos? Nem, köszönöm. Egészség. Ott így mindent rögzítesz? Ilyen blog tevékenység. Nagyon jó lenni. Igen? Szerintem is jó. I got too many. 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 I got too many words to say, so words explain away the waves of pain I seen today. Shame. Why they gotta do them that way? Trying to turn 2 quarters into 2 and some change. Different pieces in the same game, each trying to maintain. Aiming not to get caught in the melee. Try and raise the pay grade over shake weight, but in 8 days they occupying space in the same lane. Coming straight under the R-A-W spot with the trouble boo spot with cats got them long stretch to muzzle you. W-I-L-D into quick if you asking what that snubble do. Living in the world where you's got 2 deuces.
And rent don't get paid with excuses. Truth is, gotta find a way to pay. So now he's walking 6 blocks so we can take a train. Slide through the turnstile, turn and he walking down a flight of steps past 2 cops talking. Pay him no mind and he mind his own business. Standing on the platform by a man sitting about the same age, weight and height, but he dressed to the nines with some jewelry shining bright. Now the wrong fate, about to get the timing right. Must be something about this time of night. And I got too many. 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 Past 3 stops and it's time to stroll. Step off the train station and he starts to roll. Make a left and ascending up the steps. Apartment 3-0 where the O's are kept. Drop a quap in his bag. Dabs in his dash and got weight on his back with the big dream to cash. And for 2 blocks west, that brother the shortly dressed and came on the same train. Got the heat on his chest. Armed robbery cause somebody dropped time on the promise of a payday if his partner did time. So an APB, blackmail, athletic, and 6-1 goes to the blue suits with the government guns. And your man with the zip weight 2 blocks away just decided that he walked today. On the road less travel, about to take the wrong way. Case where chaos breaks another calm day. His eyes on a blue sky as blue lights cruise by. Never due process is death or due time. They got the wanted brother cornered on the block yelling. Freeze, don't move when we squeezing these Glocks, felon. They open fire with little to no discretion. Sziasztok, péntek van, majd szerkesztőségi napot tartunk, és tartok, így dolgozok a Filomia Kft-nél, és képszerkesztést csinálok. Mi is a képszerkesztés? Láttuk egy újságot, abban vannak képek. Azokat egy ember összeválogatja az adott cikkhez, amit az újságíró megír. Na, ezt csinálom én. Megkapom a cikket, és kiválasztom hozzá a legmegfelelőbb képet, ami cikkhez illik. Ezt teszem be, ami később majd jobbításba kerül. Hogy ennyit csinálok. Ez történik ma. A vasárnapi újságot fogom megcsinálni, a Színes Ház. Most ennyi a mai nap.